Na, sziasztok srácok! A mai videóban savarma kioszkozni fogunk. Hát, egy párszor játszottam ezzel a játékkal, de amúgy nem nagyon tudom, hogy mi van még benne, mert jött egy új frissítés, amiről fogalmam sincs, szóval nézzük meg, hogy milyen játék ez. Úgy nagyon. Kicsit játszottam, kicsit, jó, azért játszottam, de úgy azért még ijesztő ez a játék. De cuki. De jó, gyert! Ez eddig csítízett. Nem megváltozott a kioszk? Azt a rohadék Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Jó! Let's start with the basics. Kapcsolj ezt a fost. Turn on the grill. Customers just love their shawarma hot. De jó. Great. Most Now kus! open the window. Nah, bro. Let everyone know you're ready. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. Az a szív az már most jumpscare-elt. Bro, én félek. Ez eddig nem volt ennyire horror, tesó, ez csak egy sima savarma kioszk. Mi? Az nagyon jó! And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps them Na! friendly. Na! Don't look into their eyes. Kus! It's more fun that way. Kussoljál már! Wonderful shift. Smile, serve, Na, and everything will be remélem. just perfect. They're already on their Mi? way. Én félek. Ha ebben a játékban vannak jumpscare-ek. Papa! One shawarma. And don't make it too greasy. Nyugi My már. doctor already nags me enough. Észrevettem. Sure, that will be 150. Fú, basszus, félek. Főleg be fog jumpscare-elni, papa. Az a szívácska, az takarodjon már onnan! Ijesztő, jaj. Meg sem néztem a CCTV-t. Annyira beszártam papától. Alright. Ez jó. Hagyjuk. Here you go. And pH. Still warm at least. Kus. Edd meg. Én mindig itt fogok állni, engem nem érdekel. Fú. Kirázott a hűteg. Ma milyen nap van? Ó, hétfő. Sűsz! Csá, tesó! Adjál egy CCTV-t. Sure, that will be 200. Szóval... Quick, I don't have all day. Mi? Tesó, te nekem itt te köcsögösködjél, megértetted, kis sárnyom? Na, azért, aminél legalább fizetsz. Amúgy véletlenül sem azért vagyok ennyire gazdag, mert játszottam már előtte. Jó, kis játszottam, na de azért is jó, de nem egyedül, szóval egyedül félek. This is taking too long. Nagyon félek most. Can I have my money back, Slowpoke?
Nem tudom azt fos kiszedni. Refunds around here. What kind of policy is that? Olyan, amit én You'll csinálok. regret this. Szerintem. De a kurv! De nem tudtam neki odaadni a Pepsi. Fogadjál meg. Fúj, bazd azt a... Fúj! Ew, brother. Fúj, az mi a Hát tesó, te aztán voltál a bárba. Fúj a hát a Jaj, de idióta vagyok, meg kell várni, hogy kérjön, hogy mit kér. Na? Hi, one shawarma. Nothing without food. Alright, that will be 150. What? You closed the window before I entered. Azt a How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor. Srácok, mi az az erek? Srácok, mi? Ó, szar ez a játék! Jumpscare! Jumpscare! Srácok, mi ez? Na, bro, én ezt nem kezdem el! Miért írok ki a tutoriált? Én ezt nem fogom elkezdeni, szerintem hülye vagyok. Na, ez muszáj. CCTV-t muszáj. Azt a... Ó, fúj! Azt a rahadék, te mi a 99 Nights in the Forest? Hát kb. Mi a f... Nem szkálni fogunk közben csinálni. Mi ez az update, gyerekek? Azért azt tudtam, hogy raknak be update-et, de ez mi a fasz? Fúj! Oké, odaadom, jó? Csak el ne felejtsek valamit. Azt mi a fasz volt ez? De jó kis török zene volt időn. Nem tudom, hogy milyen volt, majd bevágom. Az nekem jobban tetszett volna. Fúj, basz! Nem tud jönni egy rendes ember? Akkor csak megnőtt, nem tudom. Na, de nyakadjál, nyom. And make it quick. Oké. Everything feels slow today. Hát, jó, mert olyan nagy vagy, mint egy zsiráf. Just give me the one. Gyorsan csinálom. 1,50, gyors, csináld, hogy! Cak! Adjál tippet! Azt a kur... Anyád, pics... Don't do that. I can't. Hú... Ha ő is ilyen hülye izévé változik...
Úr, Istenem, ez mi volt? Eltűnt a szív. Túl lassan jön fel. Úr, Istenem, ez mi volt? Bedugta a fejét. Hey, one shawarma, please. You're out for a late walk. Honestly, it's kinda scary out here at night. But, well, your shawarma's worth the risk. Got it. Mindenki, jumpscare, és mindenki... Just a moment, I will Oh. be ready. Ijesztő. Alright, I'll wait. Én nem bírom a horror játékokat. Ne jumpscare, jó? Mert én nem szeretem a jumpscare-eket. Előzőnek is tök szépen meg akartam csinálni, azt meg akart puszilni, vagy nem tudom. Jumpscare lesz. Here's your shawarma, still hot. Thanks. Now the shadows don't look that bad. Mi? Oszta, az kemény. Jó, szerintem. Fúj, minek volt ilyen hangja? Iuuu! Én itt várok szépen. Szia, anya. I had just finished my shift at the gas station. Lehetne az anya. It was a very long Azért. night. Mennyit keresel? One shawarma extra sauce, please. And please do not mind my eyes. Igen. They get like this when I am tired. Oké. És mi van akkor, ha én mégis? Ha? Ki ez a fos és megöl? Jó, mi van akkor, ha ő egy szörny? Akkor is odaadom neki. Csak láttam. Jumpcare? Semmi? You're closing because of my eyes, aren't you? Hát nem azért basszus, de azért amúgy az én szemem az nem ilyen. Jumpcare. Ki fogom azt a fos nyitni. És jumpscare-elni. Oh, fúj! One shawarma, please. Igen, mit kérsz? Yes, one shawarma. All right, that will be 100. 150 Fuck you! for both of us. Oké. Hehe. Lehúztuk őt is. Eltűnt, de mégsem, mert a chat még mindig írja, hogy az ott egy idióta ember. Fúj, nincsen feje, várj, azon nincsen arca, vagy nincsen feje? Igen, akkor nem. One. Shawarma, Jó, értem. please. Hello, that will be 150. Vagy mit kell csinálni? Oda kell neki... Please make the payment. Ó, szó. De
olvastam. Smiling, de ő nem... Amúgy tudom, hogy jumpscare-elni fogsz, de mást amúgy nem tudok csinálni. Hogy most így odaadni neki a Brexit, ami a Brexi. Oké, akkor csak nem csinálom. És jumpscare-elni fog. 3, 2, TAK! Oké. Thanks. Oké, félek. 6-12 van! Az azt jelenti, hogy mennem kell? Vagy... Aj, ó, fúj! Nem. One shawarma, please, yeah, and make it quick. Everything feels slow today. Vágod, te voltál itt előbb, aki becsapszkered, de azt Just csinálja. give me the warm one. Wow! Nem öld! Persze, mert kur... Mi ez a kutya hang? Jumpscare-elni fog. Tudom, most már nem félek. Most már csak jönni fog. Pont olyankor jött le, hogy ez... Ja, akkor ez most nem. Here's your shawarma, sir. Enjoy. Ja, amikor odaad. Nice. Warm feels better. I can finally think straight. Jó. Itt fog rám valaki várni. Miért világít? Közben nem kapcsolom. Biztos nem. Mindegy, srácok, a mai videó ennyi lett volna. Találkozunk a következő videóban. Na, sziasztok!